ஹேட்டும் போ நொஞ்சருமான். Vorrei chiudere la lettera. Germa, Rickson, no. Tényleg lájvolok, Martin. Kell élet. Van 9 életem. Kéred? Adok 2-t kell. Adja. Mi? Itt is vannak sok élet ebben. Hány élet van? Gyere már, mert jön a kör. Három perc, amíg a live. Kit? Van még egy. Meghal. Ne menjék a körből! Nem tudok segíteni, ha meghal. Hozzad a kocsit! Hozzad a kocsit, Martin! Na, gyere már! Hozzad a vadászkocsit! Hozzad már!
Eu tinha falado de ele, tá? Mani capigba. Não te lá, maluco. Na missa dela. O pistol show de novo. Já era mais informação. Já era mais informação. Não, não, não. Mas já... Lá foi Tom. Mányunk ronkeret. Live. Tomás. Tomás! Tomás! Martin! Martin! Your life.
Morti. Morti in giro. No.